Sok szeretettel köszöntünk mindenkit, mind a ketten. Sziasztok! Pavuk Attilával vagyunk itt, az Electroridernek az üzletág vezetőjével, méghozzá a Black Star Speedway-en, Visontán, annak apropójából, hogy egy teljesen új elektromos motort kipróbálhattunk és bemutassunk most nektek, hiszen azt mondják, hogy az elektromos motorok unalmasak, de itt azért egy repülőgép ipari szemléletmóddal készült motorról beszélünk, ami igazából a technológia és a teljesítmény határait is feszegeti. Ahhoz képest, hogy ez egy A1-es jogosítvánnyal vezethető kétkerekű, azért elég komoly tudása van, és egész jó élményeket garantál még pályán is. Mit lehet róla tudni, hogy került ez ide pontosan is hozzátok? Igen, ugye röviden én is üdvözlöm a nézőket. Tavaly novemberben az EICMAN találkoztunk a gyártóval, és azóta dolgoztunk azon, hogy egy kelet-közép-európai régiós központ legyünk. Mindig is kerestük azt a motort a városi közlekedésbe, ami mind színvonalában, mind minőségben, mind teljesítményben már fel tudja venni a városiakkal a lépést. Ugye itt, hogyha száraz számokról beszélünk, akkor több mint 10 kWh nettó akkukapacitás van, amivel már 150 km pluszos hatótávot, de akár 200 km hatótáv feletti távot is el tudsz érni, 155 km/h végsebesség, 30 kW-os teljesítmény, 100 Nm a motoron mérve. Szóval így a számok tekintetében is ez most már egy olyan motor, amivel már a város és agglomeráció mellett már azért el lehet vele menni egy kicsit erre-arra. Nagyon jó a futóműve, én nagyon szeretem, hogy ez a Gabriel futómű, ugye ezt használják a Hero-nál, a Suzuki-nál, ugye az indiai piacnál, és ami tényleg kiemeli az egészet, hogy ugye mellett egy nagyon okos rendszer van benne, szóval 3000 plusz mérőponton méri a motort magát. Ő ugye saját AI-os fejlesztése ez az ultravioletnek, ami egy eSIM-mel össze van kötve, ugye európai hálózattal, és a user is tudja saját telefonján nézni a különböző adatokat, ugye, hogy használta, milyen módban használta, be tudja állítani, hogy meddig legyen töltve a motor, be tudja állítani, hogy legyen mondjuk a duális ABS-ből melyik része legyen használva. Szóval nagyon-nagyon sok minden személyre szabható maga a motor, akár az alkalmazáson, akár a menün keresztül. És annyira sokat beszéltél már a motorról, én nem mondom ki, mondd te ki, pontosan milyen típusról van szó, mert még nem említettük, de már azt tudjuk, hogy ugye mennyivel megy és körülbelül hány kilométer a hatótávja, de mi ez a típus, és ugye 2 létezik belőle, amit hoztatok ide Magyarországra. Mi a különbség a 2 között? Igen, ez az Ultraviolet F77 modellek, ahogy látjuk itt is. 2 kivitel van a csupasz kormányos kivitel, ugye ez a csutka kormány, illetve van a túra kormányos kivitel, ugye ez egy kicsit magasabb. Itt változik nem csak a dőlésszöge a motornak, hanem maga a karakterisztikája is. Pont szerintem ez a pályán ez jól kiadja, hogy amíg ugye a túrásabb, magasabb üléspozícióval ott még nem annyira motorozható pályán, mint ugye a csutka kormányosabb. Ami engem nagyon megfogott, hogy láttunk egy videót, amit meg igyekszem bevágni ide, hogy még akár szinte nyakigérő vízben is tudtak gázolni ezzel a motorral, tehát ez az IP67-es védettség, ha jól emlékszem. Igen. Ez ugye egy teljes vízállóságot jelent jelen esetben. Ez tényleg így van? Igen, hogyha átmegyünk ide, akkor meg is mutatom, hogy ugye az egész motornak a koncepciója az úgy van, hogy itt van egy óriási akkumulátor, ami köré építették a motort, ugye felül van a vezérlő, hátul van a hajtás, és ez a háromszög, ez egy nagyon erős védelmi funkcióval van ellátva. Magában az akkumulátorban nem csak víz, pára, hő, védelem van, hanem a BMS is ezt az egészet figyeli, és hogyha bármelyik cella szinten probléma van, akkor azt az egyet el tudja szeparálni az összes többitől. Szóval nagyon magas az akkumulátor fejlettségi technika, amit az Ultraviolet házon belül fejleszt. Igen, ez lett volna a következő kérdésem, hogy ez nem egy ilyen másik motorból, vagy elektromos motorból vett megoldás, hanem ez teljesen házon belül fejlesztik. Igen, szóval amíg a kínai motoroknál, meg a kínai elektromos járműveknél az a megszokott, hogy vannak az elektromos hajtásgyártók, vannak a különböző komponensnek a gyártói, így az akkumulátort is egy külső beszállító csinálja. Itt nem, az Ultravioleten belül a saját gyártósora van az akkumulátorra. Szóval minden egyes akkumulátor házon belül készül, a cellák azok ugye Japánból, Koreából vagy Kínából érkeznek, de maga az összeszerelés és minden az házon belül történik. Mi ez itt a fékekkel?
futóművel. Igen, a fékek azok Brembo, fékek vannak, úgynevezett Bye-Bye, ez az indiai megfelelője a Brembónak. Kétzónás duális ABS van rajta, ami kapcsolható, illetve a Gabriel futómű, amit elmondtam, ezeket is a nagyok használják, a Suzuki, meg a hasonló nagy import, vagy a gyártók. Nem tudom, neked így visszakérdezve a pályán milyen érzés volt? Erről majd mesélni akarok úgy is, hogy motor mellett állva, de neked is elmondom, hogy nekem az volt a meglepő benne, hogy mennyire dinamikus ahhoz képest, hogy ugye milyen kategóriás jogosítványhoz van kötve ez a motor. Tehát, hogy ahhoz képest nagyon jól motorozható és jól érezhető az egész. A döntögetésben valóban van különbség, illetve a motorozhatóságban a kettő között. Mind a kettő garantál élmény, de meglepően jó. Mind egyébként a dinamikája, mind amúgy a motorozhatósága ennek a F77-nek. Tehát azt lehet mondani, hogy elsőre, aki azt gondolja, hogy az elektromos motorozás az egy legyintésre váró dolog, ami teljesen mindegy, sose veszi fel a versenyt a belső égésűekkel, és hál' Istennek a motoroknál mindig ott lesz a belső égésű. Viszont mégis ki kell próbálni, hiszen tud annyi új élményt garantálni, a hangot kell elfelejteni. Ennyi az egyetlen egy, ami egy kicsit negatívum az összes elektromos megoldásnál, de mégis nagyon jól össze van rakva, ráadásul ugye az ára is tök kedvező ahhoz képest, hogy régen mennyibe kerültek az ilyenek, vagy mondjuk a rendes motorokból mennyire lehet választani ilyet. Igen, most 3,5 milliótól elérhető, ami alapvetően sok pénz, nyilván sok pénz, de hogyha kontextusba helyezzük, akkor a Hondának az elektromosa, ami akkumulátor kapacitásba felveszi a versenyt vele, de teljesítményben nem, 5,5 millió. Illetve a kínai motoroknál is, akár a Sokóról, vagy más márkákról beszélünk, ott a Jadánál ugye 7 kWh-s akkumulátor az, ahol ők megálltak, és nem mentek följebb, vagy nem tudtak följebb menni. Itt ugye nagyon sok gát ledőlt azzal, hogy ilyen minőségű fékek, futóművek, akkumulátor, mondom, ez a szoftveres megoldások eljöttek, és ez egybe az egész csomag az szerintem most már egy vállalható mindennapi közlekedésbe, vagy akár túrázásra. Ugye mondtad a hangot, nekem még amúgy, ami kell, mert nyilván mi is motorosok vagyunk, szóval nekünk is van benzines, elektromos, és ez soha nem vagy, hanem meg kettő hogy fél meg egymás mellett. És ugye a rezonancia, hogy fűt, ugye mondjuk egy városban egy ilyen motorral sokkal kényelmesebb motorozni, mert ugye nem fűt a motor téged, illetve nincs meg az a rezonancia, hanem csak haladsz vele, és sokkal kiszámíthatóbb, nem kell váltani. Szóval egy kényelmesebb, egy komfortosabb vezetést tud nyújtani szerintem. És még utolsó kérdésként, aztán majd még én is mesélek a motorról, illetve a pályakörülményekről és a pályán szerzett tapasztalatokról, hogy hogyan lehet tölteni. Type-6-os konnektorról tölthető akkumulátorja van, 3 kW-os maga a töltő, ami azt eredményez, hogy durván ilyen 3,5-4 óra alatt feltölteni 0-ról 100-ra, 20-ról 80-ra 2,5 óra alatt fel tud tölteni. És egyébként otthoni töltés esetén? 230 voltról megy. 230-ról csak úgy, tehát akkor sima töltőről nincsen átalakító, ami esetleg lehetőséget kínálna arra, hogy mondjuk egy odálló normál töltőoszlophoz akár gyorsabban fel lehessen tölteni. Az úgy szokták megoldani, hogy általában a Type 2-es oszlopra ráraknak egy olyan átalakítót, ami 230-ra alakít, és arra dugják rá. Nagyon jó, azért kérdeztem meg, mert ugye nem mindenki számára egy egyértelmű. Igen. De ennyi. Jó, tovább megmesélek, akkor majd kicsit kiviszem még a pályára, és akkor utána jön a további rész. Ugye mondtam, hogy azért beszélek egy picit a motorról, illetve a használhatóságáról, plusz az élményekről, tapasztalatokról, amit itt ezen a pályán szereztem vele. Tény is valahogy nem vagyok nagy pályamotoros, tehát eddig még kevés alkalommal tudtam kipróbálni és megmérettetni magamat. De ettől függetlenül az az érzésem, hogy azért itt ez a dinamika, ez a gyorsulás, amit ad nekünk az Ultraviolet F77, ez azért, ha nem is megszégyeníti a kategóriát, de felveszi a versenyt a hasonló kategóriatársakkal. Ugye a futómű az egyébként kellemes, teljesen kényelmes a motornak a motorozhatósága. Az ülés egy kicsit kemény, tehát lehet, hogy hosszú távon azért majd egy picit töredezi a fenekünket, de még a hosszú távú teszt az hátra van. Tény is való viszont, hogy a súly és a lóerő, teljesítmény, illetve egyébként az összkép az nagyon jóra sikeredett, és én meglepően pozitívan tudok nyilatkozni erről a motorról. Eleve a fékerőelosztás is nagyon jó, a fékhatás is teljesen szuper, dual ABS is egyébként sokat tud segíteni különböző pálya, vagy akár normál aszfalt és egyéb körülmények között. IP67-es védettsége van, tehát ez aztán tényleg bírja a csapadékot, a port. Meg hát úgy összességében azért a nagy kerekek, a jó első és hátsó lengéscsillapítás mind segítenek abban, hogy azért jó motorozhatósága legyen ennek az F77-nek. Hogy melyik kivitel a jobb, azt mindenki magának kell, hogy eldöntse. Tény és való, hogy ebben az árszegmensben, hogyha az elektromos motorokat nézzük, akkor ez egy nagyon jó árértékarányú kétkerekű. Amellett, hogy azért persze a normál belső égésű motorok,
azért hát bizonyos embereknek sokkal nagyobb élmény nyújtanak, már csak a hanghatás miatt is, de igazából szerintem azért amire gyártották, arra elegendő, aki nem szennyezni a környezetet, akinek nem kell a hang, aki inkább az elektromos meghajtásban hisz, az próbálja ki az F77-et, mert garantáltan nem fog csalódni benne. Na, köszönöm szépen a figyelmet, ez volt a nagyon rövid bemutató, majd nyilván lesz egy tartósabb teszt is, amikor majd jobban ki tudom próbálni a motornak a képességeit, de az első benyomásaim mindenképpen pozitívak. Iratkozzatok fel, hogyha tetszett a videó, és nyomjatok egy lájkot az algoritmus miatt, én pedig köszönöm szépen a figyelmet, sziasztok!